Üdvillő módon mindenkinek! Megérkezett a Shangfu saját márkás töltésvezérlője, és egy nagyon-nagyon menő dolog, egy kihajtható napelem. Hát kegyetlen. Kezdjünk a napelemmel, azt mondom. Nézd már, milyen menő. Ez kegyetlen. Ilyen szövetbe van varva, idézőjelbe. Na most mondhatjátok rám nyugodtan, hogy hát igen, ez a mikroszívevel, ez már napelemekkel takarózik lassan. Hát ezzel lehet, kérlek szépen. Csomagban érkezik hozzá a kis használati utasítás. Egy 100 wattos napelemről beszélünk egyébként. Ugye van itt neki egy ilyen kihajtható lába, ami által ugye ki lehet majd tenni, mikor ugye kinyitottuk természetesen. Ha kinyitjuk, akkor egy ilyen szép nagy cellás napelem fogad bennünket, ami 2 félből van. Hát ez akár még monokristályos is lehetne, így a színezése alapján. Ilyen nagyon érdekes maga a felülete, nem teljesen sima, olyan, hát mit tudom én neked, ilyen kis nagyítók vannak benne, vagy fogalmam sincs, hogy fogalmazzak. Természetesen van egy cipzáros oldal, ahol itt van ugye maga a kábelezés. Van egy ilyen szabványosnak tűnő kis dugasz, egy nem annyira szabványosnak tűnő dugasz, bár hasonló, mint ami a laptopon van, és egy ilyen mini Anderson csatlakozó jellegű valami van még itt rajta. Ugye itt fel van tekerve, úgyhogy van rajta némi kis kábel, és így kapunk itt egy kis feliratot, hogy 536x608 mm, 5 ampere tud, 100 wattos plusz-minusz 5 watt, és a VOC az 24 voltos lesz, munkapont 20 volt, és 23%-os a hatásfoka. Hát ezt majd megmérjük, hogy pontosan mennyi az annyi, de nagyon tetszetős kis holmi minden esetőségre. Egy érdekes kis kísérlet, mindjárt délután 4 órát írunk, tiszta köd minden. Kihoztam ide a napelemet, csatlakoztattam a USB-hez, az USB-ához egy kábelt, ugye ebben nincsen se akku, se semmi, csak maga a napelem van. Tehát itt most egy szimpla USB kábelünk van. Nézzük, hogyha én ezt csatlakoztatom a telefonomhoz, mi történik. Ugye 100 wattos napelemről beszélünk, tudom, hogy elszédültek közben, de próbálom csatlakoztatni, amit egy kézzel nem lehet. Tehát, amint ez látható, a töltés elindult, még hozzá a gyors töltés. Tehát ilyen körülmények között így, hogy hát full köd van, azért csak látszik, hogy nem naplemente, tehát így semmi. Éppen még világos van. Gyors töltés alatt, ott van egyébként, hogy mennyi az idő. Ott mutatja, remélem, hogy látszik. És ott van a sarokban a dupla ikon, hogy ez bizony most gyors töltés, de ott lent is ér, hogy gyors töltés. Hát maradjunk annyiba, hogy alapvetően megmutatja a napelemnek a hatásfokát, hogy jó kis motyó. Oké, értem, hogy csak egy telefont töltök most vele per pillanat, de jó, tetszik. A használatiban is fel vannak sorolva itt a tulajdonságok, amiket már elmondtam. Ugyebár 100 wattos, 20 voltos munkapont, 5 amperes áram, 24 voltos üres járat, 6 amperes zárlati áram. A töltésvezérlő az SF2430-as változat, nyilvánvalóan a 24 volt és 30 amperre akar utalni egyébként. Nagyon jól be van csomagolva a készülék, kapásból kapunk hozzá egy használatit. Jön egy hőszenzor, amit ugye öntapadósan akár a akkuhoz oda tudunk ragasztani. És egy kommunikációs kábelt, maga a töltésvezérlő, és egy felfúró sablont is kapunk természetesen, hogy mennél egyszerűbb legyen a felfúrása a töltésvezérlőnek. A
töltésvezérlőt, ahogy a kezembe veszem, azt érzem, hogy ez egy ilyen minőségi kialakítás, ugyanis megfelelő hűtőborda van, ahogy nézem, megfelelő terminálok vannak, és ugye kapunk egy szokásos kis LCD kijelzőt, fent némi kis LED-del, van alapértelmezett vasfoszfát beállításunk, savasakukra is vannak alapértelmezettek, és természetesen userbe is be tudjuk magunknak állítani a készüléket. Ezen a képen láthatjuk magát a bekötést, ugye fogyasztási oldal, akku, napelem, ugye hőmérőszenzor. Több oldalon keresztül taglalja a pontos bekötést, vezetékről vezetékre, tehát nem bízták a véletlenre, hogy ha valaki esetleg elakadna, itt minden le van írva, nagyon szépen meg van egyébként rajzolva. Természetesen gondolnak azokra a felhasználókra is, akik még nem kötöttek be ilyen készüléket, tehát ez egy nagyon-nagyon szép gesztus egyébként a gyártótól, hogy normálisan megmagyarázza, hogy mennyi az annyi. Ebben a táblázatban megkapjuk azt, hogy milyen áramnál mekkora vezetéket kellene használni, AVG-be és négyzetmilliméterbe is megkapjuk. A 30 amperhez egy 8-as vezetéket ajánl. 40-hez már ugye 10, tehát lehet, hogy jövőben még lesznek még nagyobb változatok is ebből a töltésvezérlőből. A kijelzőn láthatjuk a napelem oldali feszültséget, töltőáramot, akkufeszültséget, kimeneti áramot, betöltött kapacitást, kimerített kapacitást, egy hőmérsékletet, milyen üzemmódban van a készülékünk, esetleg van-e error kódunk, és visszatértünk a főképernyőre. A töltésvezérlő IP32-es védelemmel van ellátva, megkorlátozza nekünk a bejövő teljesítményünket, nyilván arra gondol, hogyha túltáblázzuk a dolgot. Fordított polaritás ellen véd akku és napelem oldalon is, rövid zárvédelemmel el van látva, és a fogyasztói kimeneten is van túlterhelés védelem is. Ezen a képen mutatja a készülék, hogy amennyiben túlmelegedik, például kihajtjuk 100%-ra, ahogy a MOSFET-ek elérték a 65 fokot, és szépen elkezdi csökkenteni a teljesítményt, ami kimegy a készülékből, és akár nulláig is le tudja magát korlátozni. Ezáltal megvédte magát, és nem tönkre megy, hanem szimplán csak nem tölti az akut. Nyilvánvalóan abban az esetben van, hogyha több napelemet kötünk rá, mint amit szabad. Egy picit ugye lehet túltáblázni, a pici alatt azt értjük, hogy mondjuk egy 430 wattos napelem ráköthető a 400 wattos helyet, de nem 650-et kell rátenni semmi szín alatt sem. Mivel MPPT töltésvezérlővel állunk szemben, éppen ezért ő a maximum munkapontot fogja mindig keresni, azaz a maximum áramot a maximum feszültségen akarja mindig behozni a napelemből, és ezáltal lesz a legjobb hatásfokú. Ezzel szemben egy PWM töltésvezérlő az nagyon-nagyon kicsi tartományba tud csak dolgozni, és nagyon-nagyon rossz hatásfokkal. Amennyiben a vasfoszfát beállítást választottuk, akkor állandó feszültséggel és állandó árammal fog tölteni, amennyiben a napsütés is megengedi ezt. Természetesen, ahogy elérte a töltöttség a maximumot, szépen el fogja ejteni a töltőáramot. Savasakú esetén ez így mutatkozik, hogy ott is ugye felmondjuk a feszültséget, töltünk állandó árammal, aztán ugye elengedjük, és aztán csak csepp töltünk lényegébe, és aztán valamikor újra kezdődik ez a folyamat. Elkészültek a bekötések. Konkrétan 2 darab akut kötöttem párhuzamosan, tehát pozitív a pozitívval, negatív a negatívval. Ugye keresztkötést kell alkalmazni, tehát az első akunak a pozitívjából megyek a töltésvezérlőbe, és ugyaninnen megyek gyakorlatilag az inverterembe is. A második akunak a negatívjából pedig megyek az inverterbe, és egyúttal a töltésvezérlőbe is. Természetesen a napelem oldalra is fog kerülni egy kis műszer, ahol majd azt tudjuk megnézni, hogy ott mekkora feszültség, mekkora áramok szaladgálnak. De első körben állítsuk be a készülékünket. Felkapcsolom az akku oldali kis megszakítómat. Készülék szépen bebottol, és már mutatja is nekünk, hogy 13,2 volton vagyunk. Az első 2 gomba fel lenyíl, egy visszagomb van, és egy beállítás gomb. És akkor nézzük, hogy ha megyünk egyet lefele, akkor láthatjuk, hogy napelem oldali feszültség 0, töltőáram 0, akku oldali feszültségünk 13,2 volt, fogyasztás oldali áram 0, ampereóra 0, ez a betöltött ampereóra, ez pedig az elfogyasztott ampereóra, mindegyik 0, ugyanis még nem volt használva a készülék.
17 fokot mond, ez nagyjából helyes is, 18 van egyébként a valóságban. Lehet, hogy még ott nem melegedett át, de majd adunk neki lehetőséget, hogy átmelegedjen. 17-es beállítás van a fogyasztó kimenetre, ami azt jelenti, hogy jelen pillanatban automatikusan teszi a kis dolgát, de ez állítható. E0 az azt jelenti, hogy jelen pillanatban nem jön feszültség a napelemek oldalából. Hát error, de igazából nem error, mert a valóság az, hogy ugye ott a kis holdacska is, hogy este van. Ahhoz, hogy használatba vegyük a készüléket, először konfigurálnunk kell azt. Hosszan fogom nyomni a set gombot, amint az látható, nagyon reménykedem benne, ott elkezdett villogni a kis akuikon. Van egy előre definiált vasfoszfát beállításunk, amit megmondok őszintén, hogy nekem nem tetszik. Nem jók a feszültség adatok konkrétan. Egyszerűen túltölti az akkumulátort. Úgyhogy én át fogom állítani user beállításba. 12 voltos rendszerünk van még mindig, szóval set. Equalize, ezt gyakorlatilag levesszük 14 voltra. BOST, maximum töltés, ugye? 14 volt, bőséggel elegendő. Float, ez lenne a csepp töltés idézőjelben, ezt 1/10-del hagyom csak alacsonyabbra. Ez pedig lenne az a feszültség, amikor kezdje el újra maximumra tölteni az akut. 12,8 az nem megfelelő érték, semmi szín alatt sem. Én szerintem, hogy ha már a 13,2-t elérte, akkor nyugodtan kezdje el csak megint 14 voltig tölteni. 11,1 volt az alacsony feszültségnek a beállítása. Ez nagyon-nagyon alacsony a 11,1, tehát ennyire nem szabad lemenni. Én azt mondom, hogy 12 volt legalább. Tehát itt már alacsony feszültség van, itt úgy beesik a feszültség, nincsen tovább miért meríteni. És körbe is értünk lényegében, itt ha nyomogatom a szettet, akkor ugyanazokat a beállításokat fogjuk visszakapni, amik már be vannak, ugye. Ahhoz, hogy ebből ki tudjunk lépni, ahhoz a hosszú set gombot kell megnyomni, és innentől kezdve mentette nekünk el. A nagyon-nagyon jó időnek köszönhetően, hát túl sokat nem kapunk napelemből, úgyhogy alapvetően én azt mondom, hogy műanyag napot fogok alkalmazni, ami egyébként egy akku áramkorláttal. Na, felkapcsolom a szakaszolómat, ez lenne a napelem oldalnak a szakaszolója, és természetesen elindítjuk a kis műszerünket is, és akkor láthatjuk azt, hogy jelen pillanatban 45,4 volt az, ami bemegyen, 8,8 amper körül, és ez gyakorlatilag egy ilyen majdnem 400 wattot jelent, 398-97 watt. Nézzük szépen meg a töltésvezérlőnket, itt szépen mutatja, hogy MPPT van per pillanat, tehát elkezdte tölteni az akut, 44,5 volt az, amit ő lát, 44,2 vissza van igazolva, 29,98 amperrel tölti az akut. Hát itt nem azt látjuk, de ez a bemenő oldal, ez már a kimenő oldal. Nagyon vigyázat. Lényegi körünk, hogy 13,5 volton vagyunk. Tehát a kettő értéket, ha összeszorozzuk, konkrétan a 13 is felet, és a 30 ampert, meg kellene kapjuk ugyanezt az értéket. 405 wattra jött ki. Hát én szerintem ez mérési hiba nagy valószínűséggel, tehát valaki nem mér jól. Nyilvánvalóan az a műszerem se tökéletes, és ez se mér 1000%-os pontossággal. Azt mondom, hogy mérési hibának ez így belefér, bőségzavara. Lényeg az, hogy meg van hajtva rendesen a készülék, tehát nincs ez a probléma, hogy nem bírom kihajtani. Ez most ki van hajtva rendesen, gyönyörű szépen dolgozik egyébként a rendszer, és akkor most ezt hagyom is egy pár percig, és akkor hőkamerával gyönyörűségesen meg fogjuk nézni. Immáron már működünk több mint egy órája. Hát rendesen ki van hajtva a készülék, maradjunk annyiba, csúcsra járatjuk, és hát egy ilyen kis kellemes 36, maximum 37 fokos mindösszesen. Kis megszakítónk se van túl meleg egyébként. Az akuk főleg nem természetesen. Betápoldallal sincsen semmi. Tök hideg.
Igen, a korlátozó ellenállásunk az szép meleg. Az 41 fokos konkrétan, tehát nagyon-nagyon jó méretezett rendszert sikerült összehozni. És alapvetően látható, hogy 13,5 volt. 43 volt a bemenőnk. Ugye maximum árammal töltünk. 36 amperórát már betöltöttem az akuba. 40 foknak vallja ő saját magát egyébként. Ezt visszaigazoltuk. És egy E8-as kódot kaptunk, ami azt jelenti, hogy picivel több megyen be, mint ami a valóságba bemehetne, de lekorlátozta saját magát. Maradjunk annyiba. Tehát ebből a szempontból tökéletesen vizsgázott a készülék, hogy ez a masszív hűtőborda, amit rátettek, ez bőségzavara, tehát mások 60 amperes töltésvezérlőre tettek ekkora hűtőbordát. Feltöltődött az akku, immáron többször is egyébként, ugyanis többször rápróbáltam, hogy kibekapcsolgattam itt a dolgokat. 1,8 kWh az, amit betettünk az akuba. Remélem, hogy látszik itt valami belőle. Ugye itt is kellene nekünk mutassa, hogy mennyit töltött be, amperórába még hozzá. És egy szép nullás szerepel. Ugyanis hát voltam olyan ügyes, és menet közben lekapcsoltam a napelem oldalamat, hogy én szimuláljam azt, hogy most jött egy felleg, és hogy egy kicsit, hogy esik vissza a feszültség. Természetesen annyira nem szögdösik sehova, tehát ez mindenféleképpen minta példája annak, hogy az akku az jól viselkedik. És mikor vissza felkapcsolod, akkor újraindul a számláló is vele együtt. Na most itt van még egy lényeg. Tehát fel van töltve az akunk 100%-ra, és én csak 14 voltra állítottam, ami még sok is szerintem egyébként. De most csak 14-re állítottam a ajánlott 14,4, 14,6 volt helyett. Nézzük meg, hogy mi történik abban az esetben, ha a gyári lítium beállítást fogom választani. Nézzük meg. Hosszú szettet nyomok, és átállítom az akut lítium beállításra. 12 voltos rendszer, hosszú, ez kell. Így, és akkor most nézzük meg, hogy mi fog történni. Itt most észre fogja venni a rendszer, huha, 14.4-ig kell töltsek. Gyorsan MPPT-zik. Ott fel is szaladt 10 amperre. Egy pillanatra. És már ejti is le. Tehát igazából 3 másodpercbe telt a 14 volttól a 14,4 voltig felbiciklizni. És már gyakorlatilag látod, már nulla is. Na ezért mondom én azt, hogy felesleges ez a 14,4 voltos beállítás. Bőséggel elegendő az a 13,9 volt egyébként, még túl is toltam szerintem, és ezért tudja leadni az akku ugyanazt a teljesítményt, a teljes töltés, és a gyárilag teljes töltés, és az én 13,9 volt körüli töltésemmel, ugyanis teljesen fel tud töltődni az akku. Nagyon fontos dolog még az, hogy a feszültség egyébként nem szaladt meg, ez egyrészt a töltésvezérlőnek is köszönhető, mert a vasfoszfát cellák ugye szoktak olyat csinálni, hogy mikor már nagyon a 100%-on jár, hirtelen megszalad valamelyik cella. Ugye olyankor van az, hogy a BMS közbelép, hogy 365-re töltött a valamelyik cella, letilt rögtön azonnal töltésirányba. Ugye hibával kiáll lényegébe. Olyankor itt még jobban meg tud szaladni a feszültség, mivel hogy jó cellákkal van szerelve az akunk, ez most visszaigazolta, nincs ilyen probléma, még ilyen magas töltöttség esetén, tehát ilyen magas feszültség esetén sem. Ez így egy kis visszaigazolás, hogy jó cellákkal van valóban szerelve az akku. És visszaigazolás az is, hogy nem kell ilyen magasra tölteni. Felesleges. Na de aki hiszi, aki nem. Ez egy ilyen dolog. Remélem, hogy holnap már a nap is fog sütni, és meg tudjuk nézni a napelem oldalt is, hogy milyen a gyári napelemmel tölteni az akut. Szó szerint egész nap várom, hogy kisüssön a nap, és nem akar kisütni, csak fellegezik örökkön, úgyhogy nem halogatjuk tovább a kísérletet. Mérünk egy zárlati áramot, gyönyörűségesen, ha tudunk. 2,44 amper az zárlati áramunk, mérjünk egy feszültséget, üres járatit.
üres járati feszültségünk az 25 voltos. Na és akkor nézzük meg, hogy a gyakorlatban mire lehet használni egy ilyen napelemet. Például, ha van egy hordozható energiaforrásunk, és abban van töltésvezérlő, akkor közvetlen ráköthetjük, mivel ebben a ládikában nincs töltésvezérlő, éppen ezért most kötöttem hozzá egyet. És amint az látható, szépen elkezdett tölteni. Nézzük akkor az adatokat. 18 voltos munkaponton dolgozik a napelem. Ahogy süt ki a nap, egyre jobb, egyre magasabb lesz. És 3,62-63 amperrel tölti az akut. Ez nagyon szép teljesítmény egyébként, azt kell, hogy mondjam. Abból kiindulva, hogy a napocskánk az onnan süt, nem pedig len onnan, és még felleges is. Nagyon jó hatásfokkal tolja egyébként neki. 11,2 voltos ugye a akufeszültségünk, ugyanis ez egy lítium-ion akkumulátor, amit éppen most töltünk. De nagyon szépen teszi a dolgát. Esetleg annyit tudunk rajta csalni, hogy mondjuk én nap irányába állítom valamilyen szinten, és már 4,2. És csak ennyit csináltam, hogy egy kicsit így elfordítottam a nap fele. Nézzünk csak munkapontot. Így már 3,6. Tehát ennyit számít a tájolás. 20,4 volt. Igen, munkapont az ugyanannyi marad, viszont az áram az jelentős, ha a napfele van fordítva. Jelen pillanatban nincs a napfele fordítva, 3,6. Egy kicsit, ha már odafordítom, már rögtön sokkal több, 4,2 amper. Na és akkor még képzeljük azt hozzá, hogy alapvetően ez most szűrt napfény. Mi van, hogyha telibe süti a nap, és így az ember rendesen le tudja fektetni? Úgy, ahogy azt kell. De természetesen lógatni is lehet. Hát téli körülmények között ilyen semmilyen, most ugye a napfényünk az a nagy helyzet. Összességében a töltésvezérlőnk nagyon-nagyon jól vizsgázott. Magam sem hittem volna egyébként, hogy kihajtom 30 amperre, és csak ilyen kis üzemlangyos állapotot sikerül elérni, úgyhogy átcsalok rajta majdnem 2 kWh-t. Tehát szép teljesítményt hozott. Azt viszont ugye hozzá kell tenni, hogy más töltésvezérlő esetében ez a hűtőborda 60 amperes töltésvezérlőbe van beépítve. A napelemet sajnos nem sikerült úgy rendesen kitesztelni, csak azt a nagyon rövid tesztet sikerült felvenni 1,5 hét alatt. Konkrétan annyira nem süt a nap, hogy az nem kifejezés, úgyhogy ezzel kell beérjük. Persze később majd még azért fogom pótolni, ugyanis össze akarom még hasonlítani más napelemekkel is menet közben. Viszont itt a videó vége. Hogyha esetleg valamelyik termék tetszik, a leírásban ott lesz a link. Ha nem akarsz belőle vásárolni, akkor is rákattinthatol, hogy segítsél, hogy legyen még hasonló teszt. Amennyiben tetszett a videó, esetleg egy lájkot is dobhatol, és ha még nem tetted, akár fel is iratkozhatol, de csak ha akarsz, nagyon-nagyon fontos. Következő videóig is, na csá!